Balázs, a Sepsiszentgyörgyi Plugor Sándor Művészeti Líceum 8-os diákja épp gitárórára igyekszik. A fiú lehetne egy a sok száz tanuló közül, de Balázs élete nem mindennapos. 2 éves korától állami gondozásban nőtt fel, és bár édesanyja 3 évvel ezelőtt visszavette maga mellé, a 14 éves fiú mégis számottevő hátránnyal indul iskolatársai közül. 2 éves korától 11 éves koráig ennek a tömbháznak a legfelső emeletén élt nevelőszülőkkel, miután édesanyja lemondott róla. Szerencsére tehetsége hamar megmutatkozott, nevelőszülei beiratták a művészeti iskolába, ahol 6 éves korától tanul gitározni. Balázs idén márciusban gondolt egyet, és benevezett egy kereskedelmi csatorna tehetségkutató műsorába, ahol a műsorvezetők szavaival élve felrobbantotta a színpadot. Hétfőn veszek egy csónakot, s kedzen úszom egy jó nagyot. Szerzen kényszer működzem, és csütörtökönként pihenek. Ki tudja, meddig jutott volna, ha nem dönti le a lábáról egy vírus. A 3 napos kórházi tartózkodás miatt kikerült a versenyből. Annyira még erőm volt, hogy egyet sírjak, hogy igenis kiestem, mert ugyebár a stábok mondták, hogy ha nem tudsz most felébredni az ágyból, vagy fölkelni, akkor sajnálatos módon számodra vége lesz az X-faktor. Na mondtam, akkor inkább hagyjuk. Egyrésztből a Jóisten akarta így, hogy esek ki, mert úgy éreztem, hogy még nem vagyok képes arra, hogy megtegyem ezeket a lépéseket, tehát hogy minél feljebb és feljebb menjek, és azt mondtam, akkor inkább hagyjuk az idén, jövőre megpróbálom ugyanúgy március 30-án. Kezét a kezembe, és én így múlnék el, vezess jó rangon, ne tár rosszabb útra tévedek, jó ez a hely. Balázs a verseny után visszakerült Sepsiszentgyörgyre, folytatva eddigi életét, csak már sokkal tudatosabban. Idén a gitár mellett elkezdte a zongoratanulást is. Remélem, hogy minden álmom valóra válik, hogy remélem, hogy be tudok jutni egy úgynevezett együttesbe is. Remélem, hogy tudnak olyan emberek is segíteni rajtam, akik egyrésztből meg tudnak csinálni olyan zenéket, amiket én költök. Ember messze menne el, ne feledje a házát, merre tart és onnan érkezett, csiratja bús magányát. Az ember messze menne el, ne feledje a házát, csonnak melegét mi visszavár. Persze köszönjük a tanár úrnak is, hogy engemet már ez idáig tanított, mert ugyebár 1-4 osztályban is itt voltam még, és tőle köszönöm, hogy eddig fel tudott idáig hozni és karolni, mert szerintem, hogyha ő nem lett volna, akkor nem tudtam volna tovább menni a gitárral is. És tanár úr nekem azt mondta, hogy ahány hangszeren tudsz játszani, annyi ember vagy. Tehetség önmagában nem sokat ér, hanem ehhez kell társulni a befektetett munkának, a rengeteg gyakorlásnak ahhoz, hogy elérje a célját. Kiváló képességei vannak, nagyon tehetséges. Társulnia kell a munkával, és akkor jó lesz a végeredmény. Mindenben támogatom neki, a legfontosabb, azt hiszem, az emberi támogatás, a jó szó, a baráti szó. Ezt a szakot, ezt a gitárt megcsináljam, mert is tanuljak, hogy érjem el a céljaimat, persze, hogy tudjak minél feljebb és feljebb menni.